mindig egyformák akartunk lenni, hogy egyforma jók. Úristen, most te Krisztis voltál. Na ez most Krisztis volt, na ez most Andis volt. Én nem is tudom ezt, hogy miért. Miért Krisztis, meg miért Andis. Valahogy azt éreztük, hogy távolodunk, hogy hiába vagyunk egymás mellett, de valahogy mégis keressük az egyéni útjainkat. Nekem úgy alakult az életem, hogy szeretném kipróbálni magam a cirkuszba.